Önök a Kultuszszobát, a Tolnatáj Televízió kulturális magazinját látják, köszöntöm nézőinket. A Magyar Költészet napját Magyarországon 1964 óta április 11-én József Attila születésnapján ünneplik. Néhány éve indult az a kezdeményezés, mely a kávézás és a költészet élvezetét elegyíti. Idén is sokan fizettek kedvenc italukért egy költeménnyel. Kávé. A reggeli nap álmosan tekint be az ablakon, sugaraival simogat, míg én szinte alszom. Betölti a konyhát meleg fényében, s megcsillan a kezemben lévő bögrében. Én csak ülök álmosan az asztal mellett, s a kanalat a kezembe veszem, miközben majd lekúkad a fejem, hogy megkeverjem vele isteni nedűmet. Eme barna dívát, magát a tökéletességet, mint ez a vékony falú porcelán poháreit, és mi már a puszta jelenlétével derűsebbé teszi a reggelemet. Zemán Éva saját az alkalomhoz leginkább időversével fizetett kávéjáért. A kezdeményezésnek láthatóan idén is nagy volt a sikere. Egyre másra érkeztek a költészet, no és a kávé barátai, hogy elhelyezzék az aktuális alkotást a kihelyezett versfalon. Hát igazából azért írok verseket, mert mindig is tetszettek, hogy a költők kifejezik önmagukat, és így nem teljesen konkrétan írják le az érzelmeiket, hanem egy kicsit átvitt értelemben. És azért pont a kávéről írtam, mert a kávé ez egy teljesen hétköznapi dolog, amit mindenki át tud érezni, és mégis egy ilyen teljesen más hatással van az emberre, mint bármelyik másik ital. A gyakorlóiskolások komplett produkcióval álltak elő, megfejelve azzal a szolgáltatással, hogy versen lehetett üzenni, vagy verset küldeni. Hűnevelőim, Dunántúli dombok, ti úgy karoltok, hogy nem korlátoltok. Nem fogtok rabul, amikor öleltek, ti úgy öveztek, hogy égig emeltek. Kihalt a város, csendesen ég. Leple alatt úszik a Bartina. Itt járt Mészői Miklós, Garai János, és itt járt Baka. Régi házban versenyző Babics, Liszt zongorázik a Az oktatásunkban benne van a vers, oktatásunkban és nevelésünkben, de azért a gyerekek hétköznapjában én azt látom, hogy egyre kevésbé. És itt nagyon nagy szerepe van a szülőknek, és nagyon nagy szerepe van a nevelési oktatási intézményeknek. A mi iskolánkban nagyon nagy gondot fordítunk erre, és a költészet napját azt mindig úgy próbáljuk megtartani, ha lehet ezt mondani, vagy megünnepelni, inkább ez a jó kifejezés, hogy nem csak magunkban, hanem a városnak is szeretnénk valamit nyújtani. Éppen ezért közintézményeket felkeresünk ezen a napon, sőt olyanokat is vállalunk, egyéni kívánságokat, hogy valaki szeretne verset küldeni valakinek, valaki másnak, a munkahelyére, és akkor oda elmegyünk, és az illetőnek elmondjuk a verset. Ez idén van először. A közintézmények látogatását azt már több éve folytatjuk. Hallottuk a rádióban, hogyha hozunk verset, akkor kapunk ingyen kávét. Talán elolvas mindenki mai nap folyamán egy verset. Az már valami. József Attila, Csöndes estéli Zsoltán. Ó, Uram, nem bírom rimbe kovácsolni a dicsőségedet. Egyszerű ajakkal mondom Zsoltáromat, de ha nem akarod, ne hallgass meg szabadon. Tudom, hogy zöld el a fű, de nem értem, minek zöldel, meg kinek zöldel. Érzem, hogy szeretek, de nem tudom, kinek a száját fogja megégetni a szám. Hallom, hogy fú a szél, de nem értem, minek fú, mikor én szomorú vagyok. Nekem egész kis korom óta, hát így a mindennapoknak a létezéséhez szerves részét képezi. Tehát nekem mindig benne van a szívemben egy-egy vers, versidézet, amit az aktuális időszakra így a magamének tudok, és így mindig magammal hordozom a mindennapokban.
remélem, hogy sokan kapnak ettől ihletet, vagy bármit, ami miatt esetleg jobban odafordulnak, mert szerintem emberek írták embereknek, és hát mindig van valami mondani valója is plusztad. Igenis, a versnek van egyfajta felemelő érzete és egyfajta közösségteremtő szerepe is. És ebből a szempontból az a kezdeményezés, ami néhány évvel ezelőtt indult el, hogy fizess verssel a kávédét, az nagyszerű kezdeményezés, és lehetőséget biztosít arra, hogy egy kicsit a versre irányítsuk a figyelmet. Talán az utóbbi időben mondhatjuk azt, hogy elfelejtettünk verset olvasni, és tulajdonképpen ez az egy nap azért arról is szól, hogy erre egy kicsit újra visszatérjünk erre az útra, és egyre inkább értékeljük azokat a verseket, amelyeket nagyszerű magyar költőink írtak, hiszen a világirodalomra még egy közvetett azok a magyar versek is, és különös tekintettel pedig büszkék vagyunk azokra a szekszárdi költőkre, akik itt fejtették ide tevékenységüket, itt lettek ismertek. Én is például egy Baka István verset hoztam egyébként, a Képeslap 1965-ből című verset. Ez azért is érdekes, mert a születési évben 1965, és Mésző Miklósnak írta ezt a képeslapot. Egyre több iskolai kórus tér vissza Szekszárdra az Éneklő Ifjúság Mozgalom minősítő versenyére. Szekszárd nem csak Tolna, de Baranya megye énekesei számára is fontos helyszín, hiszen nem csupán bemutatkozásról, de hivatalos kórus minősítésről is szó van ezeken az alkalmakon. Az Éneklő Ifjúság Mozgalom eredményeként láthatóan nő az iskolai énekkarok száma, és javul az előadások minősége. Az Éneklő Ifjúság 2019 évi szekszárdi versenyének minden fellépője énekelte közösen a Csitári hegyek alatt című dalt. Az alkalmi kórust a Bárdos zenei hetek ötletének szülőanyja, Kempelen Tünde dirigálta. Az Éneklő Ifjúság mozgalom az 1920-as években a Kodály köré töbörült énekkarok kezdeményezésére indult. A cél az volt, hogy a fiatal kórusok figyelmét a magyar népdal körre irányítsa. 1948-ban a mozgalmat megszüntették, és egészen 1978-ig érte tetsz halott állapotát. A 20. századi magyar zeneszerző fogalmazta meg Kodály, hogy a gyerekek zenei nevelése 9 hónappal a születésük előtt indul, és minden gyerek megtanítható, minden gyereknek meg kell tanítani a zeneszeretet, vagy minden gyereket meg kell tanítani a zeneszeretetére, és az Éneklő Ifjúság Mozgalom ezt szeretné megvalósítani. Gerse József tanár úr, aki a Garai Gimnázium énekzene tanára volt, a Bárdos Lajos zenei hetek keretében gondolt arra, hogy Szekszárdon ifjúsági kórusok adjanak hangversenyeket. Aztán ez valamilyen oknál fogva abba maradt, és 15 év kihagyás után 2017-ben indult újjá. Azt tapasztalom, hogy elsőre is 10-12 kórus jelentkezett, folyamatosan bővül azoknak a tábora, akik ezen szeretnének részt venni, mert más lehetősége egy általános vagy középiskolás kórusnak nagyon kevés van a mai világban, illetve minősítést szerezhetnek, érvényes állami kóta minősítést. Nagy örömmel jövök most újra ide Szekszárdra, mert az elmúlt időszakban azt tapasztalom, hogy mindig több együttes indul ezeken a rendezvényeken.
valamikor Hamvába volt itt az Éneklő Ifjúság Mozgalom. Nagyon régen, nagyon sokat jártam ide zsűrizni, megszakadt évek óta, és most azt tapasztalom, hogy újra fejlődik, ami nagyon nagy örömet jelent. Miért? Mert tulajdonképpen a gyerekek valahol átérzik, hogy egy szép terembe való megszólalás, a taps, a lelkesedés, a dicséret valahol összehozza őket, és azért elviszik ennek a hírét. Tehát ebben az a legfontosabb, hogy elvigyék ennek a hírét. Amikor Kodály elindította a mozgalmat, néhány év alatt példátlan fellendülés volt tapasztalható a kórus mozgalomban és az iskolai éneklés területén. Számtalan mű és kiadvány látott napvilágot, mely a zenepedagógia Kodály elvei szerint íródtak. Az újraindulást követően a mozgalomban ismét a születés idején tapasztalható fellendülés vette kezdetét. Az utolsó 3 évet tudom mondani, azt tudom mondani, hogy van egy 7-8 olyan kórus, ami addig már működött, valahogyan, nehézségekkel, de működött, korábban is éltek ezekkel a lehetőségekkel, illetve a fejlődést azt mutatja, hogy mások is bekapcsolódtak. Nehezebb műveket énekelnek, másabb műveket énekelnek, és amikor ezt megfogalmaztam, hogy milyen kórus találkozott, milyen hangversenyt szeretnék szexuálni, akkor az volt az első cél, hogy mindenki jól érezze magát, és ne versenyre készüljön, hanem szeretettel és örömmel énekeljen. Nyilván szakmailag az iskolai énekoktatásban is feltétlenül előre kellene lépni. Milyen irányból próbálkozunk? Hát ugye én, hogy az egyetemen is tanítok, és zenepedagógiát is tanítok, én olyan irányból próbálom az utódokat, a jövendőbeli tanárokat megkörnyékezni időzőjelbe téve, hogy átérezzék azt, hogy a zenének egészen különleges a szerepe a személyiség fejlődésben. Tudjuk, hogy a legújabb agykutatások is erre utalnak, hogy nagyon-nagyon fontos lenne a szerepe. Tehát ennek valahogy az a kisugárzása, hogy minden területen, bárhova jutnak a gyerekek, ez nagyon fontos lenne. Nagyon fontos lenne, hogy iskolán belül is az igazgatók, a vezetők rajta legyenek, hogy egy-egy iskolai ünnepségen szólaljon meg az énekkar, amit tapasztaljuk, hogy nem kéri meg a kollégát, hogy azért hozzuk össze és szólaljon meg. Tehát itt lehetne egy picit előrelépni. A magyar kórus mozgalom elit része, az európai élmezőny része, mondja Kertész Attila. A középmezőnyt érte a legnagyobb trauma az elmúlt időben. Ezzel szemben az iskolai kórus mozgalom felvirágozóban van. Így a jövőre nézve bizakodhatunk abban, hogy Kodály elmélete és a mozgalom ismét visszanyeri eredeti fényét. A húsvéti készülődés szerves része az ünnepi asztalra való előkészítés mellett a tojásfestés. A minták és a módszerek tájegységenként különböznek, és a különféle szokások hatnak egymásra. Így van ez kismányokon is. Illés Gáspárné Erzsi néni Hadigfalváról jött, magával hozta ősei mintavilágát. A mai napig ezeket rajzolja a tojásokra gyakorlott mozdulatokkal. A művelet ennyi év után is figyelmet követel, de Erzsi néni ennek ellenére azért mesél nekünk. Tapasztalatból kell csak megtanulni. Sokat írtam, rengeteget. Csak most már úgy remeg a kezem, hogy nem akar menni. Én úgy szoktam, hogy mind a két végét megpöttyözöm, és akkor úgy hozom a vonalat. Csak remeg a kezem. Én csak a székely mintákat szeretem. Mi? Nem tudom. Az az igazi. Mindenki tanulta egymástól. Nem igen tértek el a mintákkal. Az a miénk volt.
A mintákról Erzsé néni azt mondja, mindegyik kötődik a mindennapi élethez. Hát itt van például a gerebés. Itt van a zekevasos. Itt nincs is olyan, amit a gerebés, a zekevasos, és ezt ismerem, a mici. Igen, azt a... Igen, vaskalapos, és sokféle. Itt most már ez keverék, mert Váraja is, meg a széke is itt van. Mert hát kismányokon keveredtek a székelyek és a svábok, ebből adódóan a mintavilágban is megjelentek mindkét népcsoport elemei. Ahhoz, hogy szép legyen a megírt tojás, lépésről lépésre kell haladni, az ősi technológia szerint. Meleg kell legyen a tojás, meleg a viasz is, úgyhogy óvatosan kell dolgozni ezzel, komoly sérüléseket lehet szerezni. Ha már megvan a minta rajta, még jó langyos a tojás, akkor jön bele a festékbe. Festékbe igyekszünk annyit tenni, hogy szépen ellepjen, ne legyen foltos a tojás. Ha már megfogta, akkor kiszedem. Leszárítom, kicsit disznózsírral bekenem, hogy jó sima legyen, meg majd fusson rajta a rongy. És a rongyot nagyon fölhevítem a platnin, hogy olyan forró legyen, mint egy vasaló talpa, és azzal a viaszt le tudom szedni. De tulajdonképpen azzal egy kicsit a tojásba is bedolgozom a viaszt, és így ezzel lezáródik a tojás pórusa, és tartós lesz, hiába egy főtt tojás. És ha egy évig egy helyen tárolnak egy tojást, akkor azutána már időtlen időkig eláll. Illésnék Véder Margit, a Kismányokért Egyesület elnöke. Ők szervezik minden esztendőben a közös írókázást. A dolog pont úgy zajlik, mint a nagymamák idejében, amikor húsvét előtt összegyűltek a lányok, asszonyok, hogy mire a legények jöttek locsolkodni, lehessen mivel vágni őket. Én a Sparhert mellett nőttem föl. A apai nagyanyám nővére csinálta Váraján. Ők fertőztek meg idézőjelbe téve, amire örökre hálás leszek, mert nagyon szeretem ezt csinálni. Annak idején különben a nénik úgy csinálták, hogy összejöttek, öten, hatan, mind ahogy most is csináljuk. Mindenki hozta maga a tojását, és a várajaiak hagymahéjba festették. És a Sparhert alatt volt egy irgalmatlan nagy lábos, vagy csak nekem tűnt nagynak, meg kicsi voltam. És abba az elkészült tojásokat belerakták, beledugdosták a hagymahéj alá. Egy éjszaka alatt ott pihent. Másnap föltették a Sparhertra, jól átmelegedett, akkor nem kellett ilyen megoldással a viaszt leszedni. Jól átmelegedett, szépen megbarnultak, tojáshéjától függően szép sárgára, vagy egész pirosbarnára, és akkor egy kenderpóccal még a forró tojásról leszedtük a viaszt. És ők tojásvását csinálnak húsvét hétfőn, keresztgyerekeket egymás keresztgyerekeit azzal meg ajándékozzák a tojásra. Én ezt láttam, ebben nőttem föl. Aztán Majoson is voltak székelyek, ott meg pirossal festették. És aztán meg idejöttem férjhez, és én megötvöztem a várajai mintákat piros tojáshéjjal. Hát, így alakult ki a kismányoki minta. A legfiatalabbak most is ott sertepeltének, de az anyukák már nem nagyon járnak el a közösségbe. Mert az én családomból ezt kaptam, de úgy nagyon nem. Inkább most, akik most kicsik, talán azok fognak ebbe felnőni. De én nem. Ugye mikor osztályunk nem igazán van ebbe. Az egyetemen a barátnőimet próbáltam oktatni, vagy hát tanítani. Aztán, hát nem tudom. Itthon próbálom, én is még tanulok, bőven van mit tanulnom. Úgy veszük észre, hogy azért minden évben van, aki még érdeklődik, vannak újak is mindig, vannak, akik visszajönnek, és ezért csináljuk, igyekszünk tanítani. Ahogy a festés, úgy a locsolkodás hagyománya is visszaszorulóban van. Talán itt is majd a kicsik lesznek azok, akik szívesen járják a házakat, ma is nem hagyják majd abba később felnőtt korukra ezt a szokást. És akkor van értelme a kismányokiak előfeszítésének, hogy kultúrájuk egy darabja
hogy tovább élhessen. Nyilas Márta a Pécsi Tudományegyetem művészeti karán festészeti osztályt vezet 10 éve. Közös kiállításra kérte fel egykori tanítványait. A megkeresettek művei bemutatják a művészi pálya kezdeteire jellemző, kísérletező kedvet. Nyilas Márta 5 tanítványa mutathatta be alkotásait Szekszárdon. A kiállítók mind az ő osztályában végeztek, akik különböző stílusú munkáikból alkothattak tárlatot. A tanítójuk azt mondta, a legfőbb közös bennük az, hogy mindannyian egy önálló képzőművésszé nőtték ki magukat. Hát a kiállítás apropója az végül is ahhoz kapcsolódik, hogy 10 éve vezetek osztályt a festészet tanszéken. Ez azt jelenti, hogy hallgatóknak én vagyok a mentora az alkotói tevékenységük kialakulása és folyamata folyamatában. És az elmúlt 10 év végzett hallgatóim közül szólítottam meg néhányat, akik az alkotói pályán vannak, és hát magas színvonalú alkotói tevékenységet folytatnak, és néhányan a megszólított emberek közül pozitívan reagáltak, és nyitottak voltak, hogy részt vegyenek eme kiállításon. Sajnos néhányan így más elfoglaltságuk miatt így időközben vissza kellett mondják a részvételt, viszont így öt nagyon erős és szakmailag nagyon figyelemre méltó fiatal művész állít ki ezen a kiállításon. Én igyekszem olyan típusú irányba terelni a fiatalokat, hogy mindegyik megtalálja a saját személyes útját. Tehát azt figyelem meg, hogy ki milyen téma iránt érzékeny, milyen festői technikák és kifejező stílusok iránt érzékeny, és megpróbálom abba az irányba terelni, és úgy vezetni, hogy a személyisége, a művészi személyisége kiteljesedjen. De persze ezen túl számomra is meglepő, hogy olykor vannak ilyen kapcsok, egyébként tényleg teljesen eltérő személyiségek között emberként, viszont a művészi megnyilvánulások sokszor sok hasonlóságot mutatnak. Itt eme kiállításon is van ilyen típusú kapcsolat, vagy hasonlóság művészek között. Vladár Krisztina is festészettel kezdte pályafutását, később pedig profilt váltott, a videós alkotási folyamatok felé fordult. A kiállított művét a Pécsi Fényfesztiválon is megtekinthették az érdeklődők korábban. Azzal kísérletezek, hogy különböző faktúrájú absztrakt videókat készítek számítógépen, amiket így saját fotóim alapján, illetve a saját animációk alapján összerakok, és aztán valamilyen különleges felületre vetítem őket, tehát nem egy sík fehér fal felületre kerülnek ezek vetítése, hanem valamiféle bontott elemekre, vagy ilyen térmélységet adó elemekre kerülnek rávetítése, és így a kép egy kicsit így megbomlik, és egy kicsit így új értelmezést kap maga a videó is. Ez a munka, ami itt látható, ez pedig a 2017-es, ha jól emlékszem, Pécsi Fényfesztiválon került bemutatásra, az első Pécsi Fényfesztiválon. Itt azt lehet látni, hogy különböző térmélységben vászoncsíkok jelennek meg.
egy ilyen 3 méter magas vászoncsíkok, fehér vászoncsíkok, és ebbe a látogató bele tudott sétálni, és két oldalról projektorral megvilágítottuk ezeket a vászoncsíkokat, és így egy olyan erdőszerű térélményt kapott a látogató, amiben bele tudott sétálni, a vászoncsíkok meg tudták érinteni, tehát hogy egyszerre többféle érzékszervet vontam be, amivel a látogató befogadhatta ezt az alkotást. Csapai Zsófia a festészet mellett a művészetterápia irányába indult el. Korábban kiállítása volt Budapesten és Pécsen is. Eddigi alkotásai között kollázsokat és festményeket is megtalálhatunk. Egy ideje foglalkoztat az, hogy például az idő, illetve a létezés probléma köre, valamint az ismétlődés megjelenése, így például egy gondolatot illetően, és ezeket próbálom úgy különféle módon megmutatni. A kiállításon, a festményeken és a videós alkotásokon kívül még egy számítógépes mozgógrafikát is megtekinthettek a látogatók. Ezek a művek május 2-ig tekinthetők meg a Babits Mihály Kulturális Központban. Rékasi Károly Szerelme Merdély című Vasa Albert estjén vehetnek részt a Színház szerelmesei 2019. május 9-én 19 órakor a Szekszárdi Babits Mihály Kulturális Központ rendezvénytermében. Az összeállítás a második világégés után az Erdélyből menekülni kényszerülő, életének nagyobbik felét emigrációban élő író lelki és szellemi vívódásait, gyötrelmeit igyekszik bemutatni. További információ a www.szekszárdagóra.hu weboldalon. Munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!